közönségünk, egy 4 állomásos zenei utazás végére értünk. Ez az utazás Johann Sebastian Bach születésnapja körül indult, emlékszünk valamennyien, és köszönettel tartozunk a muzsikusoknak, a zenészeknek, főképp Gábor elődnek, hogy javasolta, hogy együtt hallgassuk végig Johann Sebastian Bach szonátáit, és ezen utazás végén szeretném megköszönni nektek, és egy csokor virágot szeretnénk átadni a kollégáimmal, Frantiskával és Lacival, akikkel együtt voltunk ebben